Sziasztok, Joe vagyok, üdvözöllek erről a kelmesen ocsmányborús, undorítóan nyálkás, nyírkos decemberi napon. Nem akartam a fékszerelést videózni, de azért ezt megmutatom nektek. Tartsatok ma is velem. Nem ez lesz a fő témája a videónak, nem tudom, mi lesz, majd a thumbnailből kiderül. Mutatom a lényeget. Leszettem az egyik oldali hátsó dobfékeket minden szerelvényével együtt, itt van kiterítve. Hát és ha megnézzük, mennyi maradt ebből a fékpofából? Hát ez kevesebb, mint ami a Hondán volt. Hát, hogy mondjam, tehát ez így már igencsak vason volt a történet. Összehasonlításként így néz ki. Egy új. Ja, van hozzá egy ilyen szerelékkészletünk, meg vannak fékpofáim, amik elsőre nem tökéletesek. Nyilván ez a másik oldalra való. Remélem. Na, a lényeg az, hogy megmertem venni az Autodokról ezt a Ridex saját márkás autodokos fékpofát. Megnézzük, hogy milyen lesz. Vegyes tapasztalataim vannak ezzel a Ridex-szel kapcsolatban, ami tök jól működik, nagyon rendben van. Van, ami nem megy fel a helyére, például a Hondához még hozzá rendeltem össze egy gyertyakábelt, azóta is bent van a Huxleyba. Semmire nem tudtam használni eddig, egyszer majd valamire jó lesz, de erre most kíváncsi vagyok, hogy ez fog-e illeszkedni. Mindjárt kiterítem ide az új cuccokat és megnézzük. Na, mutizom, teljesen jó lesz a történet, jól néz ki. Ide teszem a régit, itt az új rajta, abszolút jó lesz. Ebből az állítóból nem rendeltem újat, ebből nem is lehet újat kapni. Amit le kell szednünk erről, az a kéziféknek a vasa. Az ott tartja egy ilyen vacak, és ennyi. Ezt gyorsan összerakom, és akkor mutatom, ha fönn lesz az autón. Ezek a szerelvények, ezek teljesen jól néznek ki. Arra kell figyelni, hogy ezt a kis patkolószart, ami tartja helyén a kézifékvasat, azt nem kapunk hozzá, tehát arra vigyázni kell, hogy majd vissza tudjuk tenni. Ja, ennyi, mutatom, ha kész van. Na, amit gyorsan akarok megmutatni, hogy föl vannak az új szíjak. Nem van vészes föltenni, illetve az új vezérlés is fönt van, ebből egy szemet nem forgattam. Ezeket még el kell tennem helyre. Könnyű vezérlés cserélni rajta nagyon, tehát minden szem előtt van. A szíjakat egy kicsit nehezebb visszaszenvedni a helyükre, valamint az égszíjakat. Maga a vezérlés csere az volt egyszerű. Tehát van igazából nincs is mit mutogatni, fenn a YouTube-on 600-szor, hogy kell. Ennyi. Ennyit akartam, illetve az, hogy már onnan kioperáltam az EGR szelepet. Ő a régi, és ez így néz ki. Hát eléggé megviselte már az élet. És amit én választottam hozzá, az egy Hella márkájú új EGR szelep. Szép tiszta, jön a csomagba két tömítés is hozzá, ilyen MLS multilayer steel, ez a több rétegű lemeztömítés, amilyen kell, amilyen volt is rajta. Ezeket már én tettem bele a régibe, mert pucoltam egy párszor, de folyamatosan dobja a hibát, tehát már biztosan rossz, úgyhogy ezt kicserélem. Úgyhogy ez most még belemegy, és ezek után igazából az összes mechanikai, motorikus javítás kész az autón, tehát innentől már csak a kozmetika marad, ami ugye zajlik bent a műhelyben. Mert amikor nem ilyen szép napos idő van, december 20 akárhanyadikán, 8-án talán, akkor bent tudok csak dolgozni a műhelyben, úgyhogy megbecsülöm ezeket a napos napokat, és kint dolgozok az autón, amennyit csak tudok. Na, mutatom, hogyha fönn van a helyén. Igazából 4 csavar, nagyjából ott látszik is 2 belőle. Tömítéseket egy kicsit nehéz rászenvedni az alsóra, de megoldható, nincs annyira szar helyen. Egy
csatlakozó, ott nem húzom meg mellette egy vákuumcső. Ennyi az egész EGR szerep. Mutatom, ha fönt van, ha látszik majd valami belőle. Ez fönt is van, ez baromi gyors volt. Igazából ez volt az első fájdalommentes install, basszerelési ciklusban, a nagy javítás alatt. Jó, a ízése volt vissza a vezérműszíj. Ja, egyébként a vezérműszíjről meglepődtem, mert pont ugyanolyan készletet tettem vissza, mint amilyet levettem. Ezt az SNR-t vettem belőle, már annó is. Sokat ment vele egyébként, nem tudom mennyi a szíjnek az élettartama, de belement most 140 000 km, 300-nál cseréltem, most 440, pontosabban 438 000. A 200 000-es jelölés alatt az, nem én voltam, az volt az előző. 200 000 volt, 300 000, most 438 000, és a következőt 140 000 múlva tervezem. Fingom nincs egyébként. Így látok már meg, hogy mennyi ennek a szervizperiódusa ezeknél a Mazda B50-eseknél, Rangeröknél. Nekem nincs itt darab Owners manuálom, ez a kezelési útmutatóm az autóról, hogy fingom nincs. Na, minden esetre EGR kicserélve, nagyon emissionáriusok vagyunk. Igazából még légszűrőt bedobom, meg kipucolom a légtömegmérőt. Az annyit jelent, hogy átfújom féktisztítóval, és mehet az autó. Csinálunk is egy indítást neki. Csináltam már egy indítást, amikor föltettem a vezérműszíjat. Működött minden szépen. Nem volt vele gond. Olajcserét is megkapta egyébként az autó. Na, nem sokára folytatjuk innen. Na, beindítottam, szépen ketyeg az autó. Egyelőre nem látok semmi olyat, hogy letehetnénk vissza az ülést, és nem mozgathatnánk meg itt az udvarba egy kicsit. Mindjárt visszacsavarozom, és akkor jelentkezek. Na, hölgyeim, uraim, gurulunk. Ott a D-zsák visszajelző világít, mert nincs rádugva az ülésnek a cucca, de amúgy minden jó. Van az autóban, egyébként ott lent látszik, ami ott világít, egy ilyen motormelegítő funkció, az megemeli a alapjárati fordulatszámot, ami nincs sebességben az autó. Ez most rajta van, hogy melegedjen a motor, ugye még közel nem vagyunk üzemi hőmérsékleten. Ezt kikapcsolom, és akkor visszaáll normál alapjáratra. Ugye, hidegen jó dízeles a történet, viszont megyünk. Tehát simán gurulunk az udvarba, hátramenet, gurulunk, nincs semmi rendellenes hang, zaj, nyöszörgés, fékfog. Nem is érzem levegősnek, de nyilván ezt majd még azért biztos ellenőrzöm a folyadék mennyiséget, mert ezt nem tettem még meg, és ha kell, akkor légtelenítem is a féket. Minden esetre egyelőre teljesen jól nézünk ki. Előre-hátra megyünk, megállunk, mindjárt áthúzom összkerékbe. Futómű állításhoz kelleni fog, tehát ugye kapott új gömbfejet is a történet. Miért vanunk ennyire közel ehhez? Tehát kapott új gömbfejet a jobb oldali futómű, meg ugye új féltengely van benne, tehát futómű állítás az mindenképpen szükséges lesz. De jónak tűnik a történet, a hátsó fék sem nyüsszög, nem nyikorog, egyelőre jók vagyunk. Úgy érzem. Aha. Ja. Oké, hagyom egyébként, hogy elérje az üzemi hőmérsékletre a motor. Most töltöttem még rá fagyállót. És igazából innentől kezdve már csak kozmetika, ami az autón van. Minden olyan mechanikus, és nem dobott check engine, pedig azért már itt nyomatom egy, sőt, ABS jeladós is lett cserélve, ABS hibakódot se dobott,
Pedig itt gurulgászok az autóval már egy ideje. Egyedül a légzsák visszajelzés világít, ez nekem nagyon tetszik. Nézzük a izét. Kézifék. Tényleg ezt próbáljuk már ki a kéziféket. Aha, ez azért ez nem az igazi. Azzal lehet, hogy majd állítani kell. Sőt, egészen biztosan állítani kell a kézifékem. Hát valami van, de nem az igazi. Igen, kézifék. Jó, azzal foglalkozunk. Na, majd mutatok még valamit, nem tudom. Na, csak egy gyors helyzetjelentés Mazdikáról. Én nem szerettem vissza az elejét, mert ezt le akartam fényezni, ezt az ajtót. Ami sikerült is. Hát januárban. Ne fényezzetek az udvaron januárban. Eredmény az ugye elmegy. Nem lett rossz. Túl sok munkát azért nem fektettem bele. Tehát így lecsiszoltam és sprayből lefújtam. Ott egy kicsit csíkos lett. Na, a kamerán nem látszik, de én látom. Illetve ott megfolyt. Az látszik is kamerán. Az egész kicsit jobb felületkezeléssel jobb eredményt értem volna el. Mindegy. Ez így már a funkcióját bőven ellátja. Tehát korróziót megszüntettük, és nem fog átrohadni az ajtóm. Ennyit akartam csak most így hirtelen ezzel. Aztán rakom össze az elejét jövő héten, és hát szeretném visszatenni az útra, bár doblemezeket még nem tudott adni a Mazda hozzá. Sárfogó gumit a jobb oldalra, a sárvédőhöz már kaptam. Azzal már tudom vizsgáztatni. Dobbetétek meg ahhoz kellenek, hogy rendesen tudjam használni, mert nagy szarban nem akarok anélkül menni. Ugye tél van nagyon, január 20 akárhanyadika van, amikor ezt a kis fényező munkát ezt itt befejeztem az autóm. Meglátjuk, hogy merre tovább, hogyan tovább. Igyekszek vele. Na, elkezdtem összeszerelni a Mazdikát, és elmutatom nekem a kedvenc legómat, amit ugye a kedves kis Fordosok így kitaláltak, hogy ez így jó lesz. Ugye visszaszereltem először a fényszórót. Van egy ilyen alsó fénybizbasz, amit ott alul fog egy csavar. Ott van egy ilyen határoló hozzá, hogy hol kerüljön. Oda kell még egy patent, illetve itt van az a remek kis műanyag darabunk, ami ide jön. Két ilyen bepattan oda, láttátok, oda, meg oda, bepattant a két szal. Ez gyakorlatilag a első, na, mondom, bepattan. Na, lehet, hogy két kézzel pattan be. De ez gyakorlatilag az első lökhárítónak a pozícionálója. Így, oda kell majd még egy csavar, illetve oda kell majd még egy csavar, így, és onnan, és akkor ez itt a helyén van, lehet föltenni. Erre az oldalról legalábbis rendben van a első lökhárító. Na, ez viszont két kéz kell nekem, hogy ezt be tudjam pattintani, hogy megmutatom, amikor a helyén van minden. Jaj, ezt majdnem kihagytam! Ezt te, na. Szóval ez meg, hova? Ide való. Egy. Ugye le kell vennem ezt, mert ezt meg kihagytam. Mutatom inkább majd még egyszer. Na, így már érthető lesz. Ott egy új csavar, itt egy régi csavar. Ide kell még 2 darab csavar, oda nem tudom mi kell.
de a lényeg, hogy műanyag elemek így kerülnek fel a bal oldalára az autónak. Megkapta a patentot, úgyhogy ennyi. Ja. Találtam még egy betört csavart, kipiszkálom, aztán úgy tudom visszatenni a bal oldalát, ami fontos. Ezeket a kis gumi bizbaszvédőket, ezeket ne felejtsük el visszatenni, ezek kaptak új patenteket. Na, visszapattintottam a első lökhárítót, még nem csavaroztam volna semmi, csak visszapattintottam. Most a két oldalsó műanyag elemet akarom visszatenni. Viszont, ugye, erről hiányzik a sáterelő, amiből vettem egy Zsiú gyári Mazdát. Lehet kapni. Drága, talán 25-27 ezer forint, valami ilyesmi volt. Illetve van még két Zsíru dobbetétem, ami nem gyári, hanem utángyártott. Itt van benne, autóban. Ezeket is visszatesszük. Haladok szépen ezzel a kocsival. Na, kezd autóformája lenni, most, hogy visszakapta a lökhárítót, viszont amit annól legelőször meg akartam csinálni, az az újra kábelezése ennek a fényszórónak. Azóta sem csináltam meg, úgyhogy most villanyt fogok szerelni. Van hozzá egy új csatlakozóm valahol. I hope. Azt mondja, hogy ez a csatlakozó teljesen meg van már murdálva. Ezt kell kicserélnem. A másik oldal már kicseréltük évekkel ezelőtt. De eljött az idő, hogy azt megcsináljam. 3 forrasztás. De nem még. Itt van. Ő az új csatlakozó. Ő fog fölkerülni. Nyomtatom majd, ha ez is kész. Na, utolsó simítások a Mazdikán. Ezek itt a régi dobbetétek. Bekerültek már az újak. 11 000 forint per darabér. Azt mondom, hogy egészen jók. Két lyuk volt rajta, ami nem illeszkedett tökéletesen, meg lehetett oldani. Ezek a régiek, tehát ez sokkal jobb anyagból van a gyári Mazda. Úgyhogy ez sajnálatos, hogy így szétszakad, de hát ezt szakadtan vettem az autóban. Nem baj. Van új, igazából utolsó munkafázis, motorburkolat vissza. Ablaktörlő. Le is szedtem a lapátokat. Kellnek új ablaktörlők, ezekkel most majd rohangálom még egy kört. Vagy megveszem majd holnap a benzinkúton, vagy a franc tudja, Tesco-ba, vagy akárhol, ami itt van vasárnap, vagy hétfő este mele után. Szóval így állunk. Fölkerült ez is. Igazából olyan csavart használtam, amilyet találtam, illetve patentokat is olyan, amilyen jó volt bele. Hondás patentdobozból. Lassan kész vagyunk. Most az lesz, hogy visszacsavarozom a motorburkolatot, fölcsavarozom a két ablaktörőlapátot, és előrébb gurulok oda, és lemosom az autót kívülről, mert tiszta por az egész, ahogy ugye a karosszéria munkának a csiszolásai rajta vannak, még látszanak. Szóval ez a következő, és utána gyakorlatilag kész az autó, mehet műszakira. Na, ezt is mutattam még meg, szerintem itt az új csatlakozó föl van téve. Fú, de utálok én elektromos modellokkal baszakodni. Ez nagyon-nagyon a gyengén. És ezt is sikerült megcsinálnom, működik is. Ebbe is indítom az autót. Most ott tartok, kikaptam még a vezetőülést, mert kiporszívózom a belsejét, van mit. Meg letörölgetem a port, lemosom belülről az ablakokat,
ilyesmi. Kap egy kis takarítást, aztán külső mosást. Na, szóval mozdika kész. Ezt is pocsáltam, itt az udvart lemostam. Meg vagyunk mindennel vele. Jövő héten elvileg nem műszakiztatom, és megy vissza a forgalomba. Még ablaktörlőt szerzünk hozzá, de amúgy minden jó. Nincs hibakód semmire. Világít mindene. Mármint aminek kell. Úgyhogy kész, nem volt egy gyors menet, mert tavaly októberben kezdtem el rajta dolgozni. De hát így alakult. Joe voltam, tartsatok majd is velem, iratkozzatok föl, nyomjatok egy kommentet, és kommenteljetek. Köszi!